Jó estét kívánok! A ma esti vendégeimről kevesen tudják, hogy jóban vannak. Az egyikük elismert humorista, másikuk elismert színész, Bödös Tibor és Túróci Szabolcs. Jó estét kívánunk! Örülök, hogy eljöttetek. A szabad a nevedben is nyilatkoznom. Abszolút. Ti mióta ismeritek egymást? 2012. május 4, nem tudom. Hát korábbról. Korábbról. Évek óta? Még a Godot étteremben volt a Duma Színház hőskorában egy este, amikor bejött Szabolcs, mert akkor ott laktatok az Astoriánál. És akart inni egy sört, és nem engedték be. Tehát akkor az mondjuk már nem 2004 volt, mert akkor már teltház volt a Godóba. Hát úgyhogy az mondjuk 6-7 körül. 2006? 2007. Igen, mondjuk 7. Igen, tehát 10 éve. Igen. Mondjuk így. 10 éve így már, és akkor nem engedték be. Én meg felismertem a Pintér Béla és társulatából, hogy ő a vasutas karakter. És akkor mondtam, hogy engedjék be. És ihatott egy sört. Beszélgettünk, aztán elkezdtük egymás munkásságát követni, katarzisra vágyva üldöztük egymást ingyen jegyekért, vagy volt azért érdek is az elején ebben a barátságban. De tényleg? Tehát annyira követtétek egymást? Hogy nem lehetett egyet szerezni hozzájuk, meg hozzám se, és akkor így muszáj volt jobban lenni, hogy meg tudjuk nézni egymást. Én annyira nem emlékszem erre a pont konkrét folyamatra, de tehát hogy annyira magától értetődő volt, hogyha tudta, hogy az előadásokat folyamatában látta, tehát mindig úgy képben volt, akkor az ilyen magától értetődő, hogy ott maradtunk, dumáltunk, és akkor elindult egy ilyen teljesen más jellegű történet köztünk. Tehát, hogy... Milyen jellegű történet indult? Hát itt az ideje a coming out-nak. Hát igen, hogy azért is jöttünk, hogy egy borítsunk. Hát összeköltöztünk. Na, milyen kapcsolat van köztetek? Ez friss mégis, én is óvatosan beszélek róla, mert... Még nem tudja mindenki. Egy válfamentes, őszinte két férfi közti valami, amit barátságnak is hívhatunk. Valami ez. De már csak olyan életkorban találkoztunk, amikor már... Tehát egy ilyen szókratikus, szókratész jelen. Na, hát nekem valahol apának is. Igen, beírt. Most annyi van, hogy 10 év van köztünk, valami igen, 82-es, 71-es vagyok, és hát igazából nyilvánvaló, hogy az ember figyeli az eseményeket, figyeli az első fellépéseit, figyeli az egész stílusát, és az ember úgy hogy pörget az agyam, hogy mi az, ami hogy élményt okoz neki, mi az, ami úgy tetszik, és akkor mivel nagyon... Tehát ez a földhöz ragadt és burjánzó őrület, ami a Bélát is, vagy a Tibit jellemzi, kinek a saját területén, az annyira adta magát, hogy így egyből leszettem, hogy milyen kvalitású világot szerető. De miért szerinted, mit mondtál burjánzó? Mit mondtál burjánzó? Földhöz ragadtság. Burjánzó földhöz ragadtság. Hogy szerinted ő... TVD-n is szerepel, New York Times, burjánzó földhöz ragadtság. Hogy szerinted ő burjánzó, nem földhöz ragadt? Hát a földhöz azt szerintem, hogy imádom az egész milliót. Tehát én szerettem ezt a antielitista hozzáállását neki is, de, tehát hogy én is egy vidéki vagyok az ország másik végéből. Igen, teljesen a másik végéből. Tibi Zalai, tehát egy kisebb település, én a város, de hát sokszor voltam náluk is, családommal, tehát ez egy olyan... Hát ez nagyon komoly. Alakult így azért, amikor családok is összefutottak. Meg volt az a nyári időszak, amikor volt egy ilyen nagyon nagy szerencsés véletlen, amikor mi is jártunk le a Balatonra, Szántódra, ők meg Köröshegyen van nekik a bázisuk, és akkor ott tehát az olyan 5 percre egymásra, és akkor jöttek így az összecsúszások, az esti találkozás, a grillezésben volt ott rafinált fröccsözgetés, tehát hogy itt voltak ilyen hosszabb folyamatok. Megismertük az esendő embert. Az esendő embert. Egymásban. Hajnalig ismerkedtetek az esendő emberrel? Igen, igen. Az a gyerekek visszafognak kicsit. Igen, igen. És korábban kell elkezdeni. Hát Tibinél még most két kisebb gyerek van, és volt időszak, amikor úgy hívta a két lányomat, hogy a Turoci Sisters, és akkor voltak ilyen állapotok, amikor úgy jó, hogy ott voltak a gyerekek, akkor ott az ő gyerekei voltak, és akkor hoppá, voltak ilyen 40 percek, amikor tudtunk folyamatosan beszélgetni. És igen, akkor... be lehetett fejezni mondatokat. De ez mindig változik, mert a gyerekek hormonháztartása is alakul, és akkor néha jobban el vannak, néha kevésbé. Jó, világos. Ez most egy kisebb fázis a dolog. Várjál, de annyira tetszett ez, amit mondtál, hogy burjánzóan földhöz ragadt, hogy légy szíves, te is mondj valamilyet a Szomira. Hát ő sokkal földhöz ragadtam burjánzóan. Hát ez csodálatosan kreatív, köszönöm. Hát jó. A Szabolcsba, hát ugyanaz a nagyon pontos megfigyelése a valóságnak, és azt nem is tudják sokan, hogy Szabolcs, hát ugye, mert ő színművész és egy kiszolgáltatott mások szövegét mondó ember, de hogy ő nagyon kreatív
színész, tehát ő nagyon jól körül tud írni helyzeteket, van benne egy író, egy elveszett író is, és nagyon szórakoztató tud lenni, és mindig kérdezik engem, ki szórakoztat, vagy ki tud megnevettetni, például Szabolcső nagyon. Na, ez nagyon jó, mert hogy? Hogy találkoztak, hát, és leír egy szituációt, elmeséli, hogy milyen a magyar filmgyártás színe és fonákja, vagy egyáltalán elmeséli, hogy milyen a casting. Téged ezt szórakoztat, a magyar filmgyártás színe és fonákja. Az is, meg a színházi világ, de ő mondom, inkább a Magyarországot nagyon ismeri Szabi, magyar embereket, magyar helyzeteket, ami nyilván a Pintévér a darabokban is megjelenik. Szerinted jól stand-upolna? Igen, csak más a színpadi stand-up, meg az asztalnál, a büfé stand-up. Igen. Valószínűleg asztalnál erősebb is a Szabi, mert határozottabb, úthengerszerűbb. Miért? Milyen Én inkább ilyen szurkálom, tehát asztalnál én inkább próbálgatok apró dolgokat, meg reagálok arra, ami van, nem pedig... Mert ugye a színpadon már elmondtam az életemet, meg elmondom, ami éppen újra történik, vagy újra termelődik. És az asztalnál meg csak... És nincsenek paneljeim, vagy olyanok, amiket évtizedek óta csiszolgatok, és akkor minden asztaltársaságban azt elmondom, mert hogy ott nincs igényem erre, mert én a színpadon kiélem ezt. És akkor te csöndben vagy morzsákat. Egy asztaltársaságban? Nem, nincs csöndben. Hát állítólag nem. De mindig úgy érzem aztán, amikor átlendülök és beszélek, arra meg nem mindig emlékszem. Igen, meg a... De hogy inkább én reagálok arra, ami ott történik, és akkor irányítom, meg tényleg azért a központba kerülök, de nem úgy vagyok, nem viszem a szót feltétlenül. Na most ez szerintem már visszaeredezhető a gyerekkori léthez is, ahogy az anyukája mesélt, hogy Tibi a suliban minden, tehát annyira adja magát, hogy így, hogy van ez a vicces mondat, ez, ahogy mondja az apukája, hogy fiam, hülyeségből nem lehet meg, és Tibi, dehogy nem. Tehát, hogy elindul egy olyan, ami úgy visszapörget, és nekem úgy összeállnak ezek a gyerekkori én, hogy hogyan alakulhatott, vagy az anyukája, az édesapjával viszonya, tehát hogy ez nekem nagyon jó megfigyelés, amikor így láthatom, hogy a szüleim miket mondanak, mert ez sok mindent hozzárak az elképzelésem, nem az, hogy kitalálom, hogy szerintem milyen lehetett, hanem hogy abszolút így kibukik a történet, hogy milyen srác volt ő, vagy milyen világot képviselt, és hát szóval én azt szeretem, amikor tehát, hogy áll össze a fejébe, hogyha megy egy beszélgetés, de pontosan tudja, hogy mi az, amit visszatérve arról, hogy ez a stand-up-olás. Nekem azért egy ilyen más történet ez, mert tehát bizonyítani nem lehet egy stand-up-ba, hogy most én nagyon akarom, hogy nevessenek, szóval... Na jó, de te nem érzed úgy, hogy jól lennél benne? Nem, mert túlságosan rágörcsölnék. Tibi pedig nem. Mert görcsön. Nagyon akarnád, hogy szórakozzanak? Hát vagy ha nagyon nagy csend van, megijedek, tudod, és akkor az úgy kicsit úgy megránt, vagy megzavar. Te mit csinálsz ilyen helyzetben? A csend van? Hát hogyha akarom, hogy csend legyen, vagy az egy másik helyzet. Akkor van csend, nem akarod, nem hogy csend legyen. Jó, de Tibi azt szereti, hogy én is kétségbe esek, és akkor próbálok javítani rajta utána. Hát Tibi, ennyi az egész. Jó, Tibi azt szereti, ha minden mondat után szól ez. Szóval, hát építkezek. Mi volt ez a mondat, hogy a közepes nevetés az kevés neki, tehát hogy amikor csúsztak le a székről, tehát hogy neked csak az oké? Nem, de hát amikor van mondjuk három hasonló erősségi poén, vagy mondjuk kettő hasonló és egy erősebb, akkor lehet, hogy az első kettő az nem kell, tehát most nem tudom mennyire menjünk bele szakmailag, csak hogy kell erő azt kidobni, tehát a húzás az írásnak a legfontosabb. Vagy a kevésbé jó. Mert nekem nagyon gyorsan jönnek az ötletek és sok, de abból ki kell válogatnom a jót, a működőt. Neked húzni a legnehezebb? Van hozzá. Hát úgy látszik, hogy azért tehát tudok húzni, mert jók maradnak bent, de hogy van, persze, van olyan, hogy vannak ilyen ötletbokrok, és azt mondta is a Szabi, hogy olvasta a könyvemet, amiről még nem beszéltünk, de... De már most fogom, hogy a hanyadik percben is már a 9. percben erünk, épp időben dobtad be. Igen, és hogy felismeri az SMS-ezéseinkből, mert van egy játékunk Szabolcsal, amit állítok, te láttál is már valahol. Hát tőle láttam. Igen, hogy megmutatta egyszer, nekem. Egyszer elmondta, hogy mikről SMS-ezéseket. Igen, hogy azt játszik, hogy én vagyok a megrendelő. Egy picit mondtál el belőle. Tehát semmi olyan bizalmasat nem tudok. Éjszaka mondjuk 4:13-kor írok neki egy SMS-t, hogy te nem hoztad be a telefon, mi lent hagytuk. Nem, igen. Ja. Na, de próbáljátok meg felidézni. Hát csak tényleg vannak, hogy írok neki mondjuk, hogy Szabolcs, az én mondjuk, Szabi válaszával kell figurálni. Hogy Szabolcs, Gömbös Gyula orrú delfinek szobrát avatjuk Zalapátiba a csütörtökön, két Kovács Ákos verset kéne szavalni, készpénz de rúbel. Hát én azt mondom, hogy mit tudom, hogy... Nem azt mondod, hogy Becsésen Timorkán... háromlábú kutyának van a születésnapja, és ott mondok verseket, ezért nem tudok menni. Timorkám, Szanyi Tibiéknél vagyunk pénész szépség versenyen, nem tudjátok látani csütörtökre. Valami ilyesmi. És ebből van már mondjuk azt több száz. Oszter Sanyi, aki lányával fog egy olasz dalestet adni nektek, és hogy mindenféleképpen... Mi volt legutóbb, tegnap előtt?
Hát, tudom. Jó, hogy lemondott a Fradi sas, keres a kubatok. Erre azt mondtam, hogy én mezőkövetyen óriás kolbászként megyek a stadionba is, hogy ez mindenféleképpen... Ne kiderüljön, hogy te vagy az MTK Liga is, mert ugyanaz a méret eljárnak. Jó, nyilvánvalóan nekem először mindig az, hogy mindig az Andi nézte, hogy feszült meg, mert ül akkor nyelve is fogja a fejét. Tehát nem az, hogy be, hogy... Hát, hogy olyan színvonal, hogy Tibi, az nehéz úgy hirtelen. De nagyon jókat írsz. Tehát, hogy el kell kapni a... Ne fusson le valaki a telefonon. El kell kapni a légkör, de igazából elejét ez így nehezebben ment, mert sokszor az van, hogy én tudom, hogy ő milyen állapot van, tehát leszedem az egész ritmust, hogy hazajött, mert ő sofőr viszi mindenhova az útra. De mindenhova, de... Komolyan? Hát vidékre igen, hogy a gyerekek hát vannak. Jó, de ő előadás előtt már egy nagyító kis fröccsöt megiszik, de az természetesen, az semmi baj. Miért, te is iszol előadásod? Én nem, soha nem iszol. De most az van, utána gondol, de mindig meghívják, ha két előadás van, érted, mert valamikor kettő is van. Utána szpidezik, előtte sem. És akkor indul a, és akkor hát nem mindig, de mondjuk a közeli helyre lehet, de hogy messzebb helyre mindig autó viszi. És akkor tudom, hogy ahogy kiszáll az autóból, az 2 óra 40 perc, tehát hogy akkörül. És akkor olyan 3:15-kor az első SMS. És akkor van, amikor találkozik is, mert még 3:20-kor én is fel vagyok, és akkor megy a reakció. Akkor, ha rögtön találkozik az SMS, akkor elindul egy ilyen hosszabb folyamat. Ha nem, akkor én másnap délután valamivel reagálok, de mindig van egy olyan jó pont, amikor észrevesz, hogy most valószínű, hogy ez most itt le van zárva, tovább nem megy. De mindig ő kezdi? Igen, mert az írói vágya, meg az egész ez rendszer... Ez olyan kicsit, mint ahogy mondják, hogy Móricz beírta magát reggel, hogy edzésből írt csak úgy össze-vissza, ami eszébe jutott, amit nem is használt fel. Tehát az SMS-ekben vannak ilyen poén típusok, vagy algoritmusok, amiket kifejlesztek, és akkor utána használom őket. De több ilyen SMS-partnered is? Nem került be, csak jó. Hasonló. De több SMS-partnered is van, igen, vagy csak vannak. A Szabival? Nem, van 4-5. Komolyan? Igen. És minden ugyanezt csinálod? Hogy ne, nekinek van... személyre szabottan. Gondoltam, hogy nem ugyanazt küldöm. Viszont nem kéne tenni fel a Szálinger Balázs költött filmszerepre, de őt meg mindig fel kell. A Szálinger Balázsod is így SMS? Is van, igen, egy ilyen. Na, de hogy a Szabinál... Cserna Szabóval is? Ő ritkában válaszol. Aki nem válaszol, annak nem írsz egy időt. Az elhal egy idő után. Aha. És te neked de ugye ez az anyanyelvünk, ez a humor, hogy mi nem beszélget, nem elemezzük hosszan a bulvár mechanizmusokat, meg a színházi világot, meg a politikát, hanem ebbe csomagoljuk, tehát ebben mondjuk el a véleményünket egymásnak. Te politizáltok is ilyen 160 karakteres? Jó, nagyon sok politikai nagyon, SMS van, nagyon, de az mindig az, hogy... Azok elég durvák, igen, de hogy... De lehet, feliratozni kéne, vagy van ez a csík a hírtében. Mondjatok már vállalhatót. De ez kihullik, ezt meg kell nézni, nehéz, vissza kéne biztos olvasni. Biztos valami úgy megmaradt, nem semmi? Hát mindig írod, hát valami nagyon keményre kérem fel mindig, de akkor mindig Torontóba kopja fát avat, meg... ez az alibit. Én meg Semmény Zsolthoz hívom Swinger klubba. Kövér Laci lefejelte a vietnámi kurvákat, mert nem tudtak magyarul, meg szóval... Igen, vannak. Na jó, várjál, és akkor neked azonnal tudsz reagálni mindig ilyen hajnal? De azt előbb már mondtam, hogy nem ha biztos. Ha megvan a hiba vendégségben, akkor mindig lemondom, hogy mégis a kasszatibiek jönnek, hogy átadjuk őket enni. Igen, meg hogy Kozsó meg Hozsó tejázója van, probléma van, ő tudta, hogy Kozsó Reykjavikbe szopórjuk kávészót itt meg. Tehát, hogy nyilván... Nem akarjátok ezt kiadni? Nem. Mit irodalom, meg ízéhet? Én most azért, mert Tibit azért nem zak, ez most egy elég hosszú folyamat te volt. Te remélsz leérted, hogy beszélgetünk? Nem. Hogy ez most így azért egy elég nagy pillanat volt neki ez a történet, és szóval hát már sok helyen, már még voltak ilyen nagy jobb interjúk, volt egy ilyen nagyon jó interjú, amiben nem is tudtam csomó mindent, hogy akkor jöttem, mennyire kellett úgy újraolvasni. Tehát, hogy mindenki, akiről ír, hát szóval tudtuk eddig is, hogy a TV-nek van 32 perc, akkor hogy olvas meg itt, tehát, hogy mindenhol látom a könyveket, de... Ez igen, Szabolcs, ő nyáron is egy. Egy buta ember vagy. Nem, ő akkor éjjel, tehát hogy süt, főz, pörög. Igen, a TV-nek mindig van ez a kis... ritmusa, hogy valami eszébe, tehát hogy mindig azért visszaránt ebbe, hogy hallgassunk egy Vigmiány számot, vagy most talált valami régit, amit nem is tudta, de hogy azért nem ilyen ráerőltető, az irodalom, meg a maga a tömény irodalom, vagy történelem, vagy az mindig úgy ott lenne. És az is egy trükk, hogy rá kell venni a filozkodásra, tehát nem egy ilyen bölcsész típus, és el is hárítja nagyon, tehát az elitellenesség nálad még erősebb. Igen. És minden hamisságot, minden arra rá kell venni, túl bonyolítást azt írtunk az egymás közti beszélgetésekben. Na, várjátok, még akarok kérdezni, hogy az előbb utalt erre, hogy
Hogy a Tibinek mit mondtak a szülei, hogy a hülyeskedésből nem, valami volt. Hülyeségből nem lehet megélni. De hát ez inkább az, hogy a paraszti életforma, Japán még szüleinél még voltak tehenek, meg minden, és akkor náluk az volt a munka, hogy kapálsz egész nap, vagy szénát forgatsz, kaszálsz. Tehát az, hogy hülyeskedsz, az nem látszik úgy munkának. De van most közös, tehát mondjuk, így, tehát mondjuk ti, ha visszagondoltok arra, hogy milyen volt, nem tudom, gyereknek, milyen családban nőttetek fel, ilyesmi, hogy akkor is van közös? Tehát akár gyerekként is lehettetek volna barátok? Hát nem a család, szerintem inkább a biztonságos családi környezet. Igen, az közös. Legalábbis úgy tűnt hát nekem. Hogy most hirtelen most valamit tök másra gondoltam, de hogy... Mire gondoltál? Hát az biztos, hogy, ahogy az anyukája mondja, hogy nagyon-nagyon komoly vágya volt Tibinek mindig arra, hogy az osztály úgy boruljon a röhögéstől, tehát hogy egy-egy mondat, egy-egy ilyen karcos megjegyzés, ez rám is jellemző volt. Szóval én nagyon sok mindent... Hát vagy riválisok lettünk volna, vagy szövetségesek. Vagy szövetség, valószínűleg szövetség. Te is sokat bolckodtál iskolában? Igen, én is nagyon-nagyon, szóval a kiérezett, feszült pillanatokban biztos, hogy még arról még toltam valamit, hogy még jobban nevessem. Illetve van a nyíregyházi, milyen iskola volt ott? Hol járte? Költség gimnázium. Gimnázium. Orbán Simicskája. Együtt építettük volna melyik, fel a melyik? Humor. Hát én biztos, hogy élettem volna. Társulatunkat. Ki lettél volna? Hát én a Simicska, tehát hogy... Te meg az Orbán? Hát. Nem tudom, ki hát jól. Na jó, oké. Okay. Szóval nem biztos, hogy ez annyira kardinális a dolog, inkább az, hogy mondjuk egy ilyen... Én nem nagyon figyelem a közönséget, mikor elmegyek megnézni, most már ez maradt, hogy tesztelem, annyira nem tudok kíváncsi lenni, hogy más közegben, vagy mint a Nyíregyházán, de ugyanúgy megy. A te közönséged? A te közönséged, de egyszerűen annyira döbbenetes, hogy most már olyan tehát az évek alatt annyira kicsiszolja az egész műsorot, és hát azért minden évben újabb műsorokat összerakni nagyon nehéz. Képzeld el, hogyha jól látom, a szülinapodon lép föl Nyíregyházán. November 24, nekem december 24 tudom. A szülinapon. December 24, nem akkor november 24. November 24. Bocsánat, akkor elnéztem egy hónappal, pedig olyan jó. Szentest ott lépett volna fel, hát azért Kriszta nem biztos, hogy... Hát nem, akkor nem is szervezének ekkora rendezvényt a Szavi szülinapja mellé, akkor meg... Valami úgy olyan. Van még közös, mert most azért próbáltam úgy készülni, mi lehet bentek közös. Vércsoportod mi? Nullás, hogy adjam neked is. Na, akkor jó. Neked is? Igen. Komolyan? Jó, erre nem gondoltam. Erre még szükség lehet. Mert akarunk menni Svájcba egy ilyen teljes vércserére Tibivel. Igen, hogy megcseréljük, ami benne van az amit, amíg őt még tartják, addig én kapom. És azért... De nekem egy amerikai sportfotónak a vérét kapom. De meg véremet kéred? A 4 óra 17-es hajnalit, vagy a... Én azt szeretem, hogy a vegyes ellenet, tehát hogy még legyen benne valami türelm is. Ez már egy kiforrott dolog, vagy ez most jutott eszetekbe, hogy vért kéne cserélni? Nem kiforrott. Gondoltam, hogy ez is a éjszakai esem, és ez is végeredménye. Na jó, de hogy az meg közös, hogy csak hogy próbáljuk behozni ilyen tényeket is, hogy Szabi, te jogásznak végeztél. Végeztél is jogászként? Ja, Istenem. Végeztél? Igen. Na, doktor de színész lettél, doktor Turóczi Szabolcs. Te meg magyar szakon végeztél, igen. Ugye? Más nem volt mellette, csak magyar. Színészítére kétszer jelentkezett, Tibi. Ezt egyébként nem akartam kérdezni, szerinted a Tibi jó? De, tényleg. Szerinted jó? Mennyire ilyen emlékműsor hangulata van. De hogy nem emlékszem, nem emlékszem. Nem, ezek csak párhuzamosan. De nem az, hogy a párhuzamosan. Jelentkeztem, igen. De, abszolút. Hát a szerep, vagy az exhibicionizmus, vagy a fény felé röpködtünk. És eljutottál második rostáig? Másodszorra, igen. És a harmadikig is? Addig nem. Második rostán kirúgtad? Igen. És te emlékszel, hogy kirúgott ki? Hát a másodikon ott már mindenki ott van. Mert az első én nem volt tudom, Lukács... sose jutottam oda, ja, úgy, hogy mondd. Első volt Lukács Andor, ő tovább juttatott. Na. Először Marton László kirúgott. Hát, jó. Komolyan Marton László rúgott? Igen. Nem látott benne fantáziát. És... Nem most mondtam, hogy ez kihulló poén, hogy jó, mindegy. Kihulló poén, ne. Nem az, hogyha Kerényi Miklós Gábor elválfázná Marton Lászlót, akkor mindenki tovább léphetne. De hát mindegy. De nem akarok az áldozatokon poénkodni, ezért figyelek a mostani műsoromban is, hogy azok ellen, azokon csattanjon az ostor, akik megérnek. Na azért fejezbe gondolkod, tehát a Marton László kirúgott. Kirúgott, hát nem jutottam tovább, de ez jobban hangzik így, kirúgott. Hát úgy szokták kirúgott. Mondani. Lukács Andor tovább juttatott. Igen. És akkor a második körben... Második rostánat be kell menni ott a Vas utcába, vagy az volt, és akkor ott ül minden tanár, meg minden rendező, és akkor ott mondta egy verset, vagy kettőt. És mit héten. Mondtál, emlékszel? Szerintem Rambo kóborlásaim, meg a
valami monológot. Az elsőn azt a postás monológot mondtam a Tótékból, azzal jutottam tovább, azt kellett volna másodszorra is, csak nem azt mondtam. Hát, nagyra vágyom. Akkor ott ülnek én, te meg itt. Na hát de én mondjuk azt nem tudom, hogy ennyire akartál színész lenni, azt nem tudtam. Hát akkor azt akartam. De akkor már kabaréval is foglalkoztam. Tehát és szerinted jó színész lenni? 2000 óta. Nem tudom, hát a stand-up az egy komplex. Komplexebb is, meg nem is, de hogy ott színészet is van. Tehát vannak színészi eszközök, amikor figurákat jelenítek meg. Meg is van egy karakter, aki én vagyok, akit felépítettem évek alatt. De ezt nem játszom, hanem az én vagyok. Hát ez vagy az. Azt is elő kell adnom, vagy az egy ilyen sűrített én. És egymásnak tudtok segíteni? Csak hogy Magyar fejezem, igen, bocsánat. Ugye a stand-upban van írás is, vagy újságírás, írás, dramaturgia is, mert ugye teljesen egyedül állítom össze. Jó, azt leszámít, hogy a közönség a figyelmével húzza, meg alakítja, meg tömöríti a dolgot, meg barátaimnak kikérem a vére. Nem is kérem, kérem, a röhögésüket hallgatom, meg a közönségét is. Szóval többféle tevékenységből áll össze a stand-up. A színészet az meg ilyen kiszolgáltatott, és hogy mennyire lázadó voltam gyerekkoromban, meg mindig fájt az igazságtalanság, amit én annak éreztem, meg akkor nyilván nehéz lenne nekem színésznek lenni ezek után, mert ott meg egy ilyen katonai rend van, nem? És akkor fegyelmezettemnek hát, kell lenni, mint egy stand-upban, hát ott teljesen szabad vagyok. Igen. Hát, hogy... Meg önmaga főnöke, hát az nyilván rendezője válogatja meg. Tehát, hogy... De azért ez nagyon jó nekem, hogy a személyiségem ez passzol a stand-up. Tehát na jó, és tudtok egymásnak segíteni valahogy? Nem kell neki segíteni Tibinek. Tehát az... Vagy így kéri a véleményedet adott esetben. Nem, szerinted nem ez a kérem, poén... várom, hogy ha elmaradnak a szuperlatívuszok, akkor az, hát akkor igen. De tényleg, de várod? Tényleg várod? Tényleg várod? Hát, persze, hát örül az ember, hogyha van visszajelzés. Na, és örül, főleg attól, elvárja. Aki szintén én is szeretem, amit ő csinál. És akkor tudod, hogy mikor ül ott, és várod az esemény. Ahogy a viccesen is tud helyzeteket elemezni, úgy értékelni is jól tud. Választékosan. Most ez, de hát az annyira, szóval annyira... Én... De ne fényezzük egymást, hogy nem mondjam, annyira szeretem azt, amikor például olyanokat szoktam csinálni, most ez tényleg, mint hogyha meghűlnénk, hogy most egy, de hogy mondjuk ezt az a londoni dupla estjét, hogy mit tudom, azt is szoktam tudni, hogy éjszaka fél háromkor, hogy elemzem, vagy nézem, vagy azt, hogy annyira rosszul vagyok, és akkor bekapcsolom, hogy nézem, és akkor próbálom azt, hogy valami szóösszetétel hátra nem olyan, de nem nagyon tudok így belekötni, és akkor látom, hogy annyira nagy örömet okoz ottani embereknek, hogy ez valami átüt valami olyan küszöböt náluk, hogy nem ez a hülye szócső, de hogy annyira várják már, hogy itt van nekik is a szájuk, és a Tibi meg komplexen, csodálatosan megfogalmaz, és akkor csak felrakja a koronát, és akkor így jönnek vele bátran. Szóval ez nagyon ritka ma már szerintem. Tehát a Blik szinten... És amit kedvelünk? Micsoda? Blik színvonal? Hogy Blik szinten a Blikket kritizálni nem igazán elegáns, érted? Tehát, hogy a stand-upnak van egy ilyen fajta irányvonala is, és akkor egy idő után az úgy porlik el ugyan semmibe. Tehát, hogy nincs fajsúlya az igazán. Igazán komoly dolgokon lehet csak igazán komolyan és jól nevetni. Szóval nem tudom, mit akartál csak... Hát az a kérdés, igen, egyrészt a földhöz ragadtsághoz akartam mondani, hogy ez az életszerűség, ami a Szabolcs színészetéből és a darabokból is árad, miközben megkomponáltak, meg stilizáltak, de közben tele van élettel, hogy a stand-upnak is ez a titka, vagy ezért hogy tele van szeretik élettel. Talán, hogy azok a karakterek, akikről szoktam, volt, meg szokok beszélni, azok élő. Hát meg imádja azokat az embereket, tehát hogy a jelöltől kezdve mindenki, aki ott van a kocsmában. De volt már Bloomsday, volt Seth Laston, találkozott a szereplőkkel. Tényleg? Igen. És? Hát Szabolcs két perc alatt úgy aklimatizálódott a kocsmába a biliárdosok között, hogy hát én sokkal tájidegenemnek tűntem ott, pedig ott vagyok 30 éve. Szabolcs vagyok, hogy egy helyi köműves, aki most lejött. Helyi köműves, és akkor úgy feljebb is lejött biliárdozni vörös fejjel, mert ízé volt neki, ilyen borallergia jött ki rajta, és akkor már tényleg olyan volt, mint a helyiek. Teljes vörös fej, és hát már ölelgették egymást a Rudi köművessel, meg
Utána édesanyám a Cserháti Zsuzsát énekelt Szabi Hosszana konyhányban. Utána vártam bocsánatot kértem, hogy a bárányok gyerekek a csirkék kialvatlanok voltak miattam, de mégis elég jól megúsztuk. Jó sót nyomtál. Azt akartam kérdezni, hogy ezt hogy hívod ezeket az összetételeket, amikor ilyeneket, ugye a Tirpák Casanova, a férfi Proust, szóval ezek a jelzős, ezeknek van nevük? Vagy ez, mert olyan sokszor használod ezt, és a végtelenség tudod. Hát ezekbe a szívikbe. De nem csak itt használod, tehát a műsoraidban is használod rengeteget ezt. Hú, nem hasonlat. Hát ez a... Nem hasonlat, ez valami, hát ilyen jelzős. Asszociáció, vagy nem is asszociáció, hiszen inkább hasonlat, metafora. Igen. Te magyar szakra járt? Nem, de hallottam már erről. Máshogy hívjuk azt, ami... Na, és ezt a Szabira van ilyened? Hát ő neki volt az, amit nem én mondtam, hanem Pajzs Miklós, Secretman, a Tirpák De Niro. Igen, oké, ezt én is hallottam el. Ez olyan. Meg van ez az eleve, ez a magyar, nem tudom, hogy próbáljuk magunkat elhelyezni a világba, és akkor mindig van valami, hogy ugye csináltam ezt a Nemzeti Maradás Irodát, és ott is ugyanez a poén típus van, hogy Keszthely a magyar Sydney, vagy Almádia magyar Veszprém Miami-ja. Megyből rögtön, hát, hogy behelyezzük valahogy a világba a mi kis magyar globuszunkat, nem? Lehet, és akkor az íróinkat is, egy írót egy más valamivel jellemezni, megfogni a lényegét. Jó, figyelj, ha már szóba hoztad az írókat, váratlanul. Ugye magyar szakos is voltál, és hát itt van ez a könyv, ami hát írók paródiái. Te kit olvastál belőle először? Én a Móri Zsigmondot. Nem, először a Halmas Bélát olvastad, és ráadásul hangosan a Hévíz folyóirat bemutatóján, mert nem mertem felolvasni. Ja, úgy értem. Hát akkor még a könyv még nem volt meg, az csak nem, az volt az első. Az volt az első. És a Szabi pont a trafóban volt a szomszédban. Igen, ott játszottam, és akkor... volt negyed órája, és megkértem, hogy nem merem felolvasni. A Szálinger Balázsig tartottak ott egy ilyen irodalmi élet, pláne... De miért nem merted felolvasni? Mert még soha nem csináltam ilyet. Nem is szoktad felolvasni a szövegeidet? Azóta igen, azóta nem ért volt rá, ilyen. Úgyhogy muszáj volt kipróbálni, és élvezem meg, tetszik is sokaknak. Jó, ilyen szempontból azt olvastam először. Szóval ez egy színészi feladat, tehát a Móricz ott nagyon sok színészi játékra van lehetőség. De ilyen gátlásos vagy, hogy persze. Ebben nem vagy komfortos, akkor inkább nem? Hát igen, hogyha nincs sikerélmény, akkor így lassan. Az írásra is évekig kéregettek, unszoltak, buzdítottak a Szálinger meg a Cserna, Szabó. És miért nem vágtál bele évekig? Mert gondoltam, hogy a stand-up olyan szinten megy, hogy most elkezdeni Michael Jordan elkezdeni golfozni. Bár ő is elkezdeni. Igen, ez megtörtént. Ez egy ilyen szerény hasonlat volt, azt hiszem, csak most annyira megint az önbizalma lett a méltatástól szabolt. Szóval féltem, hogy ő elkezdeni a nulláról újra, de hát a stand-up is mindig újra kell kezdeni persze, de mégis azért ott már van egy rutinom, hogy kell összeállítani egy teljesen új estet nulláról. És ott érzel még néha ilyen feszültséget, hogy valami, nem persze, tudom, tehát van még olyan... Jó, az oké, az rendben van, hogy van egy állandó feszültség a színpadra lépés előtt, de hogy van olyan, hogy valamiről annyira, nem tudom, valami, akár egy műsorelem, vagy egy téma, vagy valami annyira feszít, hogy nehezen lép színpadra? Jó, olyan nincs, hát az már... Akkor az nagyon nagy baj. Nem, inkább az esteknek a korai fázisában, amikor újszülöttek. Hát most a Szabi látta februárban, meg látta most egy hónapja, és azt mondta, hogy másik műsor volt, pedig hát ez arra van felépítve, de állandóan alakul, mint egy master soup. És az interjúk feszélyeznek? Azok igen. Miért? Mert azt gondolom, hogy amit a világról akarok mondani, azt el tudom mondani stand-upban. Jó, ez a stand-up válaszol. Igen, de ezek már túl vagyok. Hát igen, de van, de most ennek egy marketing szempont van nyilván a kiadó nyomására is érkeztő. De nem, ha elkap a gépszi, akkor nagyon jó interjúkat is tudnak csinálni vele, amikor érzi, hogy vagyis utólag megint. Nem, most akkor a Szalétek, hogy elhittetek Szabit, akkor úgyis ő fog beszélni. De egyébként ez az arány nyáron is az asztalnál, hogy de nem beszél, csak most így szolidkodik, de a nagyon, így, nagyon felkészülnek belőle, nagyon jó kérdéseket tesznek fel, az őt is nagyon inspirál, és akkor így nagyon megjön. Szeretek akkor egy estét arra szállni, ezért is vállalok ritkán interjút, mert akkor ott ragadok az újságíróval, akkor még visszakapcsoltatom, addig itt a fonnal eszembe jut valami. Ez a régi módi angolat, üljünk le, ne kapkodjunk, ígyunk egy pohárral. Még egyszer elküldi, akkor még ott is eszembe jut valami. Na tessék, te meg profi vagy már interjúadásban, nem? Nem mondanám, darálod. Hogy az vagyok, nem mondanám. Miért? Hát rengeteg interjút kell adnod, nem? Talán túl sokat is, de biztos az, én is azt gondolom, hogy néha azt érzem már, hogy úristen, hogy önmagam körül pörgök, hogy ugyanazokról beszélek, vagy ez a klasszikus, hát hogy igen, de hogy biztos, hogy ennek most volt egy ilyen köre is, hogy ezt a spektrumot csináltam, és szerettük volna, hogy ez kis figyelmet kapjon. Ugye egy sorozatról beszélsz, a tabuk. Igen, a tabuk nélkül, ami most a spektrumon megy, de nagyon észnék kell lenni olyan szempontból, mert az ember azt érzi, hogy,
hogy nehogy átbillenjen ez az észosztó megmondó, vagy én, hogy ha azt mondják, hogy nem állsz bele, akkor azt mondják, hogy gyáva vagy, ha meg beleállsz, akkor meg azt mondják, hogy na, azért egy kicsit finomabban, szóval nagyon nehéz ezt a... Ez a kérdés, amit mondtam az SMS-ekben, jobban el tudjuk mondani ilyen furcsa karikatúrába ugyanazt, amit egyébként le lehetne fordítani prózára is, hogy nem jó az, hogy ilyen korrupt a magyar közélet, és jobb lenne, hogyha műveltebb, vagy legalábbis felelősebben gondolkodó emberek irányítanák a hazát, ehelyett csinálunk egy ilyen szürreális SMS-t, amiben leírjuk, hogy ezek mit, hogy gondolkodnak. Hát vagy megírod, nem tudom, Móricz paródiában. Igen, de azért már kisebb a teher, mert ami nem írtam, akkor az interjúkban is azt gondoltam, hogy ott is ilyen jelző szerkezetekkel kell telepakolni, meg idézetekkel, meg nagyon meg kell formálni, és utána meg dolgozni rajta órákig otthon. Ezen már túl vagyok szerencsére. Nem írogatok bele utána olyan sokat. Tehát nem csak magyar irodalom, tehát az orosz irodalmas is, az is egy elég komoly jó fejezet. Tehát azért Tibi úgy rántotta magára rendesen az elmúlt 15 évben az irodalmat. Már nem tudom, hogy az igazi intenzív olvasás hány éves korban kezdődött? Hát inkább 18-19 éves korban. Hát akkor az majd... Előbb volt a kép számomra, mint a szó. Igen. Vagy az írás, mert hogy filmekben már jobb volt. Nekem meg előbb volt a labda. Sokkal komolyabb filmeket néztem már, amikor még nem olvastam olyan jó könyveket. Figyelj, Szabi, csak egy kérdés, hogy neked van olyan, hogy valamivel nem lépsz színpadra, vagy valamit nem vállalsz be? Ugye, hogy ő a felolvasást először nem vállalta be? Az éneklésen például hezitáltál? Nem, mert nagyon szeretek. Nyilvánvaló, hát egy olyan fajta biztonság kell, hogyha... tehát olyan, ami nem áll nekem jól, tehát, vagy nyilvánvaló, azt kérik, hogy Puccinit énekeljek, vagy... De most az én a Puskás Akadémia Real Madridon énekelted Despacitót, nem? Azt énekeltem, de magyar nyelven, meg utána az 1492 a Palovicsa megfordítását fogom magyar nyelven a Kovács Kati féle változat. És beeresztik a Depardieu-t közben. Depardieu-t, meg a vállamra száll egy fadisas, ennyit tudok. Másik, ez, na minden. És... de hát úgy néz ki, hogy Eszéken is fogok fellépni, a Lőrincnek az új csapatán, az NK Osijeknél fogok egy csodálatos, hát egy, tehát a magyar és a horvát himnusznak egy ilyen különös mixét fogom elénekelni. Szerbül. Jó, oké, de nincs. De vannak ilyen, tehát például zsonglőrködni nem szeretnék színpadon, vagy nem tudom, labdát dekázni még talán, de... Biztos, hogy ez a görkor is honfoglalás, az vállalod? Azt igen, meg a lovas színházba is szeretnék még fellépni, de ez úgy... Híres lovas színházba. Ezt a Hells Angels Pintér TV-vel. Na, hogy Pintér TV most már nem tudja térdekényszeríteni a lovat, és akkor nekem kell, hogy rá kell csapni a térdér. Komáromi erődben lesz egy óriási show műsor. Meg a tenkes kapitánya izével, Babettával. Meg akart egy Détárjúr és egy műzikert, és mondta, hogy legyek benne Kiprik, de mondtam, hát az nem az én stílusom. De... Ti ezt nagyon szeretitek, ugye? Igen, ezt tudjuk csinálni. De hát ilyen kihívás, nem? Úgy látom, hogy mind a ketten hát, még trompolni akartok, még jobbat mondani. Ez a mis napszerünk. Ez a mis... De biztos, hogy olyan szemben észre kell lenni, hogy most egy picit úgy érzem is, hogy így a határán vagyok, hogy egy mondatot se tudok már megjegyezni, mert nagyon telítődött a szoftver, és hogy ilyen jégcsákán kéne benyomni, hogy egy mondatot még meg tudjak jegyezni. De biztos, hogy az van, hogy most jött rajtam ki, hogy 4-5 évnek a dolga, és hogy úgy érzem, hogy egy kicsit, hogy a párom is felhívta rá a figyelmemet, hogy a kiégés határán vagyok bizonyos pillanatokban néha, de nem úgy értelem, hanem a fáradtság, vagy nem is tudom, az idegi fáradtság. Szóval jó lenne, hogy... Nyáron is ez van, amikor megérkezik Szabi valami forgatásról, és a négy gyerek közül bármelyik mondja, hogy apak, ötessék szóval, vagy ezt hiszem. De tehát van, hogy éjszakákat átforgatsz, nappalokat át. Most, tehát, hogy van, hogy nem alszol két napig. Vagy januárban meg, mint... Na, jó. Téma lezárva, de hogy nagyon-nagyon jó érzés, hogy elmegyek, és akkor töltekezem, és tök mással foglalkozom, a Tibit nézem, a közönséget nézem, hogy mellettem ül egy fiatal pár, nem politika, semmi, jön a gyerek, akkor azt látik, hogy szinte már a gyerek téma, a család, akkor így a nő extázisban nevet, szóval ilyen teljesen, szóval hogy milyen, figyelem a reakciókat is, hogy... Tehát, hogy így ebben az országban Tibi járja körül, van ez a ilyen, halkan kell mondani, mert fideszes a polgármester, Tibi olyan, mi, hol nem az. Tehát, mit, hogyha ő ettől soha nem változtat semmilyen szint. Bocsánat, egy papír zsebkendőt nem kaphatnék, vagy? Nincs, hát, nem. Nincs. Úgyhogy nem, válaszunk azt, hogy nem. Ja, jó, nem. Ha lesz zsepi, akkor megkapod. Tibi, nézd már meg,
Félig taknyos is jól lenne neked. Jó, sajnos. Nyakkendőben is rajta. Akkor én kivehetek most egy pillanatra? Adok egy 5000-est. Az jó lesz egy 5000-es. Nagyon szépen köszönöm. Na, kapd el zsepit, folytathatjuk. Ne sírjen, Szabot. Don't cry. Ez a szav élete, hogy éjszaka forgat, néha megnéz engem. Ül a konyhába. És ettől elérzékenyül. Nyáron lecsót csinál, aztán. Figyelj neked, az élet. Amikor belevágtál, akkor ugye azt gondol az ember, hogy örkény az egy ilyen örömjáték, nem? Hát kérdés azóta is, néha ezt így felvetik, hogy lehet-e arról írni, aki egyébként is vicces. Hát de nem testhez álló lehet, vagy? Meg hát ez a talált tárgyak, vagy talált szövegeknek az örkény, hogy ebből csinált irodalmat, vagy olyan szövegekből, ami nem irodalom, lehet irodalmat csinálni, az volt a kérdés. És egy Zalai Hírlap cikket olvastam, az a motto is ott, uh-huh. Hogy a Nagykanizsai Dorottya kórház szülészetének, nem, tüdő gondozójának dolgozói, tüdő alapú tortával köszöntötték a két szülinapos főorvost. Ez volt a hír. És akkor éreztem, hogy itt lehet hogy keresni való. Hogy ez volt egy komoly... Igen, ez volt a hír. És akkor nem igen, volt fénykép is, hogy tüdő alakú tortával köszöntötte a két szülinapos főorvost a Nagykanizsai Dorottya kórház tüdőgondozójának ez kollégiája. Ez nála egy alap dolog, hogy mindig, hogyha hazamegy, mindig elolvassa a Zala megyei hírlapot. Ez és ezt kincsekre találsz benne. Igen. Hát a Szálinger jobban olvas, ő szokott küldeni nekem abból szemelvényeket. Megkapom, mint Putyin reggel a híreket. Külön ilyen linkekbe. És mi könnyebb neked olyat írni, ami ilyen rövidmondatos, ugye, mert a szerző maga rövidmondatos, vagy mondjuk egy ilyen Nádas Pétert, aki aztán másfél oda egy mondat. Közelebb áll az én stílusomhoz, vagy az én nyelvi túlszerezettségemhez. Igen, de hát arra figyelem is kell, és ez is kérdés volt, hogy aki eleve hosszú mondatot ír, akkor arról paródiát írok, akkor másfélszer vagy kétszer hosszabbat írok, és akkor mondhatják, hogy ez túl hosszú, de hát ez nem ugyanaz, mert azért meg kell szorozni, vagy meg kell emelni, el kell túlozni. Azért paródia, tehát az egy epigondság lett volna, hogyha ugyanakkorát írok, mint a Márquez. Tehát még belepakoltam még három macsetét. Igen. És még és egy... A rövidet, az, de direkt ez is volt, hogy a Hemingway legyen, meg a... Ki van még ilyen szikára? Hát ilyen, igen, Hemingway a szikár, igen, nagyon. Rejtő Jenőse hosszú mondatok, de... Igen. De sok ilyen burjánzó van. Hát Krúdi. Valóban. Krúdi, Márquez... Pruszt, azért ez a kerek hasonló. Írtál a magyar Hemingwayről is, Jászberényi Sándor. És van egy szöveg, ez egy jó szöveg, ezt te írtad? Alig, hanem életem legveszélyesebb küldetésére indulok ma. Engedek a halál kitartó csalogatásának. Egy időre elnyer a hindukukus égigérő mélysége, nem tudom, megtalálom-e őket, nem tudom, visszatérek-e valaha, nem tudom, ugyanaz maradok-e, aki voltam. Minden eshetőségre felkészülve a biztonság kedvéért magammal viszek néhány példányt a Tálib Fiesta című novelláskötetem a Vesztai fordításából. Jó, ez a Facebook paródiája, gondolom. Igen. De azt nem én csinálom, mert akkor nem élnék már. Igen, ezért kérdeztem. Hogy... Érdekes, hogy ezzel nem sértődött meg egyáltalán. Ezzel nem, pedig te sem bepáltál vele kezdődni. Nyilván ő egy olyan kontextusba került, meg egy olyan kánonban, hát itt komoly írók és csak jó írók vannak a könyvbe, és ezt ő is érezte, gondolom, ezért. De kaptál tőle levelet? Igen, egy e-mailt kaptam, hogy megtalálok, megbaszlak, volt a tárgy. Majd írta, hogy ez a legnagyobb elismerés, nagyobb, mint a mindenféle díjak, és hogy köszi. Meg hogy majd forgassunk trélert a első könyvének a másod kiadásának a... Apropója, de az arra még nem került sor. Na, mert egyébként éppenséggel ez a blogról is lehetne, és azért olvastam a blogról egy szöveget, hogy tripperem van, de a kolera miatt nem vettem eddig észre. Konyakot iszok, aztán kávét utána, konyakot, még egy kávét, Mustafa egy széken ül, Ali egy másikon, és így tovább. Szóval ez igazából tök hasonló, vagy szóval úgy értem, hát hogy én a Facebookon nem vagyok, tehát nem is ismerem a Facebook, tehát az ő eredeti Facebook bejegyzéseit. Tehát ugye ő újságíró is, igen. Tehát itt az irodalmi munkásságával foglalkoztam csak. És szóval ez nagyon jó, tehát a közel-keletet, meg a keleti konfliktuszónákat emberivé, vagy megérteni, azt most nagyon jók ezek. Hát így reméltem, hogy végre kiderül, meg ki csinálta, leleteződik. És akkor ebből aztán hihetetlen botrány lesz később. Mert ugye van egy Jászladányi Nándor a Facebookon, valaki parodizálja Jászladányi Sándort. Azt tudom javasolni mindenkinek ezt. Mert nem is vagy a Facebookon, honnan tudod? Nem a Facebookot, hanem a könyvét, a lélek legszebb éjszakáját, hogy ezt a világot, ahogy a sivatagi por, meg az embereknek nem tudom, a babonához való viszonya, vagy a mindenféle. Még egyről megkérdeztetek, az Orwell szövegről szeretnének megkérdezni, ami egy ilyen matriarchátusról szól, nyilván
sajátos stílusodban, de hogy az például most ugye nagyon aktuális húrokat penget, és már volt erre egy kiszólásod, hogy a műsorban most figyelni kell erre az áldozat kérdésre. Hát ott is, meg ez a most egy olyan kiemelt téma, hogy nagyon kell rá figyelni? Hát hogy reagálják erre, tehát szakmailag? Hát igen. Igen, és akkor épp az a lényeg, csak hogy hát van a, vagy a médiával is foglalkozzak-e, hogy ez a rágalomhadjárat, hogy annak milyen, mi a természete, vagy a túllihegést is lehet parodizálni, vagy pellengére állítani, vagy mik vannak még. Meg magát az eseteket is, ha már kiderült, hogy tuti és bűnös, csak ugye meg kéne várni, amíg... Na ez, de itt nincs ilyen, hogy tuti. Hát ez nehéz, igen. Ezért sem túl hosszan nem foglalkozom ezzel. De mondjuk benne van az új műsorodban? Hát egy-két említés van, de ezt tudom, hogy az ki fog hullani, mert ez fél év múlva egész túl más túlihegés lesz, tehát más lesz a téma, amit a média felkap, és akkor arról lesz szó. De ez pozitív, hogyha úgy veszük, hogy ez a téma bekerült a közbeszédbe. Csak hát a tálalása, meg a mennyisége, meg a minősége, az nem mindig megfelelő. És az Orwellnél meg ott ugye már szememre vetették, hogy ez ilyen antifeminista írás, és hogy... Hát ugye, az. Hát úgy is lehet, de hát, szóval egy dupla csavar van, mert ugye itt én azokat a női lapokat parodizálom, akik szintén antifeministák, tehát ez nem feltétlenül én gondolom ezt, hogy minden nő ilyen lenne, mint itt a szereplő, vagy a főhős felesége. Jó, világos. Tehát inkább ez a, amit itt próbálnak a nők azonok sugározni a nőknek, annak a paródiája. Tehát nem tudom, tehát minden jó. Írásnak nem az én véleményem. Azt mondjátok el, hogy csináltok egyszer egy olyan kötetet, amit együtt írtok. Vagy egy műsort. Aktualitásokra reagálni, nem tudom, csak tapogatózom. Nem akartok együtt csinálni valamit abból, amit tudtok együtt? Én a természetesebb közegben jobban érzem Tibivel magam, nem tudom. Mondjuk ezt a könyvet, ezt mikor, tehát hogy rábeszélésből lett ez, az is egy olyan érdekes, mert tehát, hogy Szálinger Balázs érezte benne, hogy mikor lökte előrébb a hambasval, tehát, hogy meg a Cserna Szabó is. Cserna volt. Tehát, hogy azért lökték, gyerünk Tibor Cserna, tehát Tibit kell noszogatni, én nem fogom biztos elni, de hogy ez nagyon jó, hogy ez legalább megszületett, és hogy ennyire, én ahogy figyelem a reakciókat, hogy nagyon szeretik az emberek, tehát nagyon jó karácsonyi ajándék. Nagyon kedves, hogy mutassuk a borítót. Mikor mondtad, hogy az elején mondja, vagy azt mondta, hogy az jó karácsonyi ajándék. Is, vannak ezek a könyvutalványok, és mi januárban is. De igen. Az is jó karácsonyi ajándék, ha az ember jegyet vesz az új előadásra, amiben szerepelsz. Ami... Vagy a régiekre, akár. De most az újra. Hogy mi a címe? Vagy a Asher Tamás három széken. Katona is szerepelsz benne. December 17-én van a bemutató. Hány mondatod van benne? Még íródik, folyamatosan íródik a darab. Eddig hány mondatot? De nagyon izgalmasnak néz ki. Énekelsz is? Nem engedik, mert megijesztem a Katona és a Színház közönségét. Na jó, szóval mind a kettő jó karácsonyi ajándék. Köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Ödös Tibor és Túróci Szabolcs voltak a vendégeim. Talán először voltak együtt. Ha visszanéznék ezt a műsort, akkor megtehetik a YouTube-on vagy a Facebookon keressenek engem. Jó éjszakát kívánok!